iciri-piciri házacska. Ott lakott egy iciri-piciri kismacska. Jaj! Volt annak 2 iciri-piciri kis ökre, rákaptak egy iciri-piciri kis tökre. Csizmát húzott iciri-piciri kismacska. Hová lett az iciri-piciri macska? Bejárta az iciri-piciri kis erdőt, nem leli az iciri-piciri tekergőt. Bejárta az iciri-piciri kaszálót, nem látja az iciri-piciri kószálót. Nem látja az iciri-piciri kószálót. Rátalált egy iciri-piciri kis tökre, bánatában egy iciri-picit meglökte. Fölfordult az iciri-piciri tököcske, benne a 2 iciri-piciri ökrécske. Megörült az iciri-piciri kismacska, vége az iciri-piciri mesének. Itt a végén. Megörült 2 iciri-piciri ökrének, hogy rímeljen. Vége az iciri-piciri mesének.